A tavaly december 11-i választáson az RMDS és a Magyar Polgári Párt közösen jó eredményt ért el. 6,5%-os a parlamenti részvételük, mondta el Korodi Attila. A Romániai Magyar Demokrata Szövetség parlamenti frakcióvezetője kiemelte, a parlamenti munka folyamán a romániai magyarság számára fontos törvénytervezeteket tudnak megtárgyalni. És ebből van egy csokor, ami előrelépés, és hogyha arról beszélünk, hogy hol a politikumnak a felelőssége, szerintem ezek azok a témák, amelyekben nekünk nagy felelősségünk volt, mert ezek olyan akut problémák, amelyek komoly, akár frusztrációt is okoztak az erdélyi magyar közösségben, vagy akár különböző intézményrendszereket működtetőkben, mivel évek óta lehetetlen helyzetbe kerültek intézmények is. Mennyhárt József, az MKP elnök elmondta, Szlovákiában a 99-es nyelvhasználati törvény nem működik a gyakorlatban. Néhány sikert azonban fel tudnak mutatni, de fél megoldásnak értékelte a pártelnök. Nem szabad megelégednünk azzal, hogy most kitettünk néhány táblát, a vasúti kétnyelvűség meg van oldva, nyugodjon meg mindenki, mikor nyugodtan kérhetnénk azt is, és fogjuk is kérni, és ilyen értelemben a Magyar Közösség Pártja kérte is Érsek Árpád miniszterurat, hogy teljes körű biztosítása legyen a közlekedésben a magyar nyelv használatának. A 96-os alkotmány biztosított jogokat a kisebbségek számára, azonban nem minden esetben tartották be ezeket Ukrajnában, hangsúlyozta Brenzovics László. A KMKSZ elnöke elmondta, a kisebbségi nyelvi törvényekkel is ugyanaz a gond. A vajdasági magyarságot elsősorban az előregedés és az elvándorlás problémája sújtja, mondta el Pásztor István. A VMS elnöke hangsúlyozta, az emberek szociális biztonságának és megélhetésüknek a biztosítása a legfontosabb feladatuk. Ezzel megállítható lenne a folyamat. Hozzátette, jogérvényesítést úgy lehet elérni, ha annál az asztalnál ülnek, ahol a döntések születnek. Hangsúlyozta, a VMS azért szállt síkra a magyar és a szerb állam viszonyának jobbátételéért, mert tudták, hogy ennek a legnagyobb haszonélvezője a vajdasági magyar közösség. Én azt látom, hogy ellentétben az asztalnál ülőktől minket Szerbiában most nem kockázati tényezőként ítélnek meg. A vajdasági magyar közösség kollektíve és egyedileg, egyénileg megbecsült és elfogadott része a szerb társadalomnak. Azt gondolom, hogy ez egy nagyon nagy érték. Pásztor István arra is kitért, hogy a VMS-nek sikerült a 23-as fejezetnek a kisebbségi akciótervet is a részévé tenni. Beszéde végén pedig hangsúlyozta, csak akkor van jövője a határon túli magyar közösségnek, ha összefogva egy irányba halad.